Emhő balra fut ki, és keresi a célpontot, elengedi hosszan, és egy interception lesz Andrei Georgescu-tól. Nagyon szép játék volt ez. Ugye, amikor elkezdett az irányító itt a támadófalon kívülre futni, akkor elsőre azt gondoltam, hogy inkább lábon próbálja megoldani, aztán elengedte a hosszút, Schreiber Andrást vette volna célba, de ehhez a labdához most egyértelműen Georgescu-nak volt. Nagyon-nagyon szép. Georgescu-t véltán felfedezi ötössel, aki megcsinálta a tackle-t. Kellemen lép hátra, és egy löbbölt passzot intés Csumáni. Jöhet majd föl. Motion Várfalvitól. És a passz megvan. Sikerül felhúzni a Zalánnak a... Passzhoz készül az irányító. Érkezett a nyomás, és emiatt egy kicsit pontatlan volt a kulcsfigurája. És mivel a Titans szerzett pontot, ezért az ő kickoff csapatuk érkezett, és átrúgta a labdát, amelyet egy kicsit dadogósan szelídített meg a Sharksnak a... Beszélhetünk. Passz kísérlet az irányítótól, és elejtette a labdát. Egy gyors passz kísérlet, Benedek László elkapja, azonban óriási ütközést kapott, azt a mindenségit, mekkora csattanás. Under center felállásból az irányító átadja a labdát, kifele vág a futójátékos, nézzük, hogy meddig van előtte terület, és egy nagyon-nagyon kemény ütközés. Éppen az előbb megkaptak. Így viszont negyedik kísérlet valószínűleg Tóth Levente. Újra az irányító poszton, kifut jobbra, elengedi a labdát, Bartos Ferenc elkapja a labdát, nézzük, hogy hol viszik földre a győri védők. Még a touchdown nincsen. És a másik oldalon Haber. Fábián ezúttal nem olyan hosszú kirúgást választott. Georgescu az, aki megpróbálja kikerülni a védelmet, azonban a Titan. Și este un run pe partea stângă foarte liber. Și se duce Andrei, se duce și înscrie, incredibil. Pasă în endzone. Este pas incomplet. Foarte importantă această fază. Al patrulea atac, 12 yards de câștigat, Morrow spre endzone, pasa prea înaltă, inițiată în direct. Și un run pe partea dreaptă cu Georgescu, Bush. Pe ambele părți. Și avem un run pe exterior cu Georgescu, Andrei. Minge ținută de această dată pe pământ, o alergăciune lui Andrei Georgescu, scapă de plac. Pasă pe partea stângă. Un
plan al quarterback-ului care a scăpat pe partea stângă. Ca Bucharest Rebels să aibă mingea cât mai adânc în propriul teren. Shaz Mumphrey. Protejat bine de data asta, o pas al doilea. Alexandru Pintea păstrează Mumphrey spre end zone și a fost învinse chiar de Bucharest Rebels. Mumphrey păstrează mingea acum, o pasă. Shaz Mumphrey. O feintă de pasă, trimite până la urmă o rachetă. Riscul încasării unui safety. De data asta snap-ul e înalt, dar este recepționat de Shaz Mumphrey, care scapă de primul placaj. Continuă să... Și kick-off, sfertul 3, live ball. O nouă tentativă de onside kick recuperată de